Sziasztok! Csinálom tesómnak a haját. Sziasztok! Ó, hihó. Milyen göndör a haja. Kifesülöm, jó? Látom a haját. Látom a zenyémet is. Smink jön, tesómi. Most fogom festeni. Igen, most fogja festeni. Szempilláját. A rúzs, most jön a rúzs. Látom. Majdnem kész, mindjárt, várjál. Átkötöztünk, hogy meg a közelről lássátok. Szóval ilyen, csak behozzam. Ez ilyen. Toldok.